Reggel mikor ébredsz, mi az, ami élted? A kijelző fénye, vagy dobban még a szíved? Ujjad már görget, húzza is felfelé. Világ a zsebedben, a lelked meg üres. Az utcán reggel sok fej búki képernyőre. Alig kelt fel a nap, de már mindenki pörget. Nem az irány számít, hanem az üzenet, de ami ott villog, az digitális méreg. Rezeg a zsebedben, tudja, hogy mit akar. Figyelmet, időt, mindent, mit rabolhat. Értéket számok mérik, adják a rangod, azt hazudja neked. Ez az, ami a fontos. Egy asztalnál ültök, mindenki máshol, mert mindenki képernyőjére bámul. Beszélgetni kéne, figyelni egymásra, de fontosabb a játék mindenki másnál. Másodpercek peregnek, TikTok az úr. Figyelmet szakad, apró darabokra hull. Mindent tudsz másokról, magadról alig. Így múlnak napjaid, így telnek éveid. Nem az Apple, hanem mindaz, amit betöm. A csendet, a kételyt, ami ott van legbelül. A lemerül a teló, megszűnik a menekvés. Magadra maradsz, és jön a felismerés. Bajban voltam én is, de nagyon mélyen. Szabadulásért kiáltottam, hogy éljek. Ekkor szólt Jézus, jöjjek ahogy vagyok. Szabaddá tett engem, áldom őt nagyon. Elég, ha belátod, egyedül nem megy. Függőségtől másképp szabadulni nem megy. Segítségért kiálts, meghallgat téged. Nehéz helyzetedből kis szabadít, ha kéred. Ha szabad leszel, az ő akarata élte. Nem a görgető ujjad irányít téged. Ő az út, az igazság és az élet. Ő az egyetlen, ki szabaddá tehet téged.